so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. I need your love. Take a deep breath every time I pass your door. I know you're there, but I can't see you anymore. And that's the reason you're in the dark. I've been a stranger ever since we fell apart. And I feel so helpless here. Watch my eyes are filled with fear. Tell me, do you feel the same? Hold me in your arms again. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I go alive. I need to be free with you tonight. A projektünk célja az volt, hogy a fiatalokat segítsük abban, hogy munkába álljanak, mivel nagyon sok fiatal itt az Etre községben, illetve a környező községekben nehezen talál munkát. Ezért arra gondoltunk, hogy önkéntességen keresztül, tehát egy önkéntes projekten keresztül sokkal nagyobb lehetőségük lesz később, mivel tapasztalatot tudnak szerezni, a saját készségeiket tudják fejleszteni, a kreativitásukat tudják használni, a kapcsolataikat, hogy hogyan kell megszervezni egy projektet. Ezért találtuk azt ki, hogy a projektünk keretein belül lehetőséget biztosítunk a számukra, hogy összeüljönek, beszélgessenek, kitalálják magát az egész játékokat, az egész rendezvényt, és utána a segítségünkkel közösen megvalósítsák. Ez is történt, így alakult ki a Játékhatárok nélkül, itt Zentán a Népkertben. Így szervezte meg a Zentei Ifjúsági Szervezet a Zentei Játékhatárok nélkül projektjét, amelynek a támogatója az Aktív Erőforrás Központ, a Mládeži zákon Észak-Banáti régióban, és amelyet finanszíroz az Ifjúsági és Sportminisztérium.